Kedves nézőink, Bach muzsikája után a karácsonyfa közelében biztosan szép lesz az álmuk. Véget ért adásunk itt a Magyar Egyen. Karácsony második napján Mann Dániel és Palcsó Brigitta várja majd önöket. Mi műsorajánlattal búcsúzunk, nézzék meg, aztán pihenjenek jól, és holnap is legyen szép ünnepük. Továbbra is boldog karácsonyt! Volt egy mesterem, ő a muzsika volt. Elvették tőlem a szellemek. Bosszút állok a hangomon, amiért cserben hagyott. Híres gambista lesz belőlem. Nem hiszem, hogy felvezem a tanítványaim sorába. Mondja meg miért? Mert maga uram muzsikál, de nem muzsikus. Hallja, uram! A dallam milyen jól elválik a kísérettől. A maga apja. Gonosz ember. Mit keresel, uram? A muzsikával. Gérard Depardieu. Könnyeket és őszinte megbánást. Minden áldott reggel.